Szerdán megkezdődött a 10. Dudik Fesztivál. Könyvbemutató a József Attila könyvtárban. A dárdai Herta tím ellen játszik a Kohász. Köszöntöm nézőinket, Önök a D Plus TV híradóját látják. Szerdán megkezdődött a 10. Dudik Fesztivál, bár az időjárás előrejelzés túl sok jót nem ígért, a nagy eső és a vihar a látogatók szerencséjére elmaradt. Az első nap nagy nevei között szerepelt a Blaha Louisiana, a Belga és a Punani Masszív. Bár a rendezvény neve a Diák Köztársasági Napok, minden korosztály képviseltette magát a fesztivál első napján. Voltak például olyan gyerekek, akik a szüleikkel érkeztek a koncertek miatt, de a játékokat is nagyon érdekesnek találták. Azért, mert igazából jó játékok vannak itt. Mindig van kedvenc, Matalán Bitgohó, helyi együttes Penteleszká, nagyon jó, úgyhogy, de a hét további részében is Kovalszkira, mindenképpen Magna Cum Laude, úgyhogy itt leszünk. 10 éve indult útjára a Dunaújvárosi Diák Köztársasági Napok rendezvénye, amely akkor a Szabad Strandon 2 napig tartott. Az eseményről abszolút elmondható, hogy mára igazi fesztivállá nőtte ki magát. Én bízom benne, hogy bír egy nagyon jelentős város marketingerővel, ezért tehát mögé a város maga támogatásával, saját költségvetési forrásával, és bízom benne, hogy az időjárás ellenére a következő 3-4 napban egy nagyon jó kis közösségi helyszín lesz az Alsó-Dunapart. Dunajváros és a városba érkező fiatalok számára, és bízom benne, hogy ehhez már a ma este megadja a kellő alaphangulatot. Dunaújváros megyei jogú városa, a DVG ZRT és a Dunaújvárosi Egyetem együtt közös erővel álmodta és valósította meg az idei, rengeteg elismert, neves előadóban bővelkedő programot a jubiláló fesztiválra. A kötelező fesztivál program nyilván zenekarokról szól, de van itt nagyon finom kulináris lehetőség is mindenki számára. Ezen kívül meg mindig van művészi program. De itt a Célövölde, úgy látom elindult a, nem tudom pontosan mi ez, de valami vidámparki szupergépezet. Én azt hiszem, hogy itt ez az egyik része. A másik meg, hogy a jó itt találkozni az ismerősökkel, meg a volt tanítványokkal. Jaj, ezt még kimondani is nehéz egyébként, hogy volt tanítványokkal, de hogy nagyon sok olyan kollégával és városlakóval találkozunk, akivel jól tudjuk magunkat érezni. 5 évvel ezelőtt Dunaújváros megyei jogú városa úgy döntött, segít abban, hogy szponzorokat is bevonva egy még nagyobb, még több embert megmozgató eseményé varázsolják a Dudikot. A Dunaújváros megyei jogú város megérdemli ezt a rendezvényt, többnyire egyetemisták, középiskolás helyiek veszik igénybe, jönnek persze máshonnan is, és azért az elmúlt 5 év alatt nagyon sokat fejlődött. Aki nézi a listát, hogy kik lépnek fel, ma a Velgaén mondjuk a rektor úr vad fruttiait szeretem, mert tudom, hogy az a kedvenc bandája, és azért is lejövök vele. Tehát szerintem ez egy jó rendezvény, és a városnak támogatnia kell, hiszen ha van a város, van a kultúra, egyetem, sport, akkor van jövőnk. Csütörtöktől már a futball szerelmesei is megtalálhatják a számukra legkedvesebb programot, hiszen a VB mérkőzéseit élőben követhetik majd az érdeklődők a fesztivál területén. Lászing Leitner Fruzsina, a 4-es választókörzet önkormányzati képviselője június 15-én fogadó órát tart. Az érdeklődőket 16 órától várja a Római körút 36/B szám alatt lévő, volt APEC iroda helyén létrehozott közösségi szolgáltatópontban. Az Emberi Erőforrások Minisztériuma cáfolta azokat a híreket, melyek szerint a kormány 2 héttel megrövidíti az iskolai nyári szünetet. A tanév rendje változatlan, a tárca nem tervez módosítást a tanév hosszát illetően. A 2018-2019-es tanév rendje várhatóan a napokban megjelenik, és ennek megfelelően a kormányzati támogatással működő nyári táborozási programok nem lehetnek kötelezőek. Az ingyenes részvétel egy lehetőség a gyermekek és a családjuk részére, közölte a minisztérium. Az érintett pedagógusok juttatásban részesülnek, a részvétel számukra sem kötelező, tudatta az MMI. 40 nap, 920 kilométer, kihívás, önismeret, lelki feltöltődés. A Mária út megtételére rengetegen vállalkoznak. Móró Piros 2-szer indult neki, és másodjára járt sikerrel. Útjáról pedig naplót írt, amely Zarándok naplóm címmel jelent meg. A könyvbemutató a József Attila könyvtárban volt.
A legelső emlékeim, tehát Dunaújvároshoz köthető emlékeivel kezdte Zarándok naplom című könyv bemutatóját a József Attila könyvtárban Móró Piros, aki 2016-ban végigjárta a 6 héten át tartó 920 kilométeres Mária utat. A Zarándok naplom bemutatásán azt mondta, azért vetette papírra tapasztalatait, élményeit, hogy ezt a lelki-testi kihívást megossza embertársaival. A Mária út alapvetően egy európai projekt, tulajdonképpen egy kereszt, a hosszanti, egy fekvő kereszt. A hosszanti része az Ausztria Csehszlovákiából indul, vagy Ausztria Máriacerből, és megy Csíkszeredára. A déli, tehát a kereszt része, a fekvőnek a kisebbik szára, az jön Csehszlovákiából, Medjugorjéig, Horvátországig megy le. Most a meccés pontja az Budapesten, a Normafánál van. Tehát a Mária út, ezen, amire én Csíksomlyóra indultam, ez a budapesti Normafától indul, Csíkszeredáig 920 kilométer és 40 napos. Móró Piros nem először vállalkozott a Mária út megtételére, 2015-ben próbálta meg először, de feladta. Önismeretbe is nagyon sokat ad. Nem csak abban, hogy mit bírok, hanem például az első utamnál nagyon fontos volt az, hogy hogyan tudom feladni, hogyan tudom elfogadni, hogy mondjam, Isten akaratát, vagy annak a teremtő energiának az akaratát, ami minket ide hozott erre a világra. Én egy bakjegyi vagyok, és nagyon makacs, nagyon kitartó. A legnehezebb volt az első úton beismerni azt, hogy nem vagyok képes végigmenni, hiába akarom, a testem az nem engedelmeskedik annak, amit én akarok. A csoportos zarándoklat nem csak az ember testi és lelki, hanem alkalmazkodó és tűrő képességének próbatételei is. Móró Piros minden olyan embernek ajánlja, aki úgy érzi, lelki táplálékra vágyik, hiszen személyes tapasztalataiból merítve bizton állítja, hogy katartikus élményben lesz része. Június 16-án szombaton 17 órától jótékonysági gálamérkőzést rendeznek a Dunaújvárosi stadionban, amelynek köszönhetően a Dárdai Herta Team és a Kohász Dunafer egykori játékosai mérik össze erejüket. A nem mindennapi megmérettetés fő célja, hogy az egykori labdarúgó Horváth Péter gyógykezelését elősegítsék. A Dárdai Team csapata érkezik hozzánk, és a Dárdai menedzsere Baklár Laci kereste meg Horváth Attilát, hiszen ott van egy nagyon jó barátság, és ők választották Dunaújvárost célként, hogy egy jótékonysági labdarúgó mérkőzést itt szervezzünk meg nekik. Attila megkereste a szövetséget, a szövetség természetesen mellé állt, de ehhez kellett mindenképpen az önkormányzatnak a jóváhagyása, illetve a támogatása, hiszen a Dunaújvárosi stadionban lesz szombaton 17 órakor. Legfontosabb híreink következnek még egyszer, röviden. Szerdán megkezdődött a 10. Dudik Fesztivál. Könyvbemutató a József Attila könyvtárban. A Dárdai Herta Team ellen játszik a Kohász. Munkatársaim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket, hamarosan időjárás jelentéssel folytatjuk. A Hírpluszban a Jószoli gálából láthatnak egy részletet. Anyagainkat és műsorainkat újra megtekinthetik a www.dplusztv.hu honlapon. Tartsanak velünk továbbra is, viszontlátásra! Köszöntöm nézőinket! Pénteken több helyen számíthatunk esőre, záporokra. Zivatarok elsősorban keleten alakulhatnak ki, élénk, erős lesz az északi, északkeleti szél. Délután 22-23 fok valószínű. Szombaton szórványosan várhatóak záporok, zivatarok, emellett változóan felhős napos lesz felettünk az ég. Helyenként megélénkül az északkeleti szél. Délután 24-27 fokot mérhetünk. Vasárnap gyakran zavarhatják meg a felhők a napsütést, több helyen kialakulhatnak újabb záporok, zivatarok. Gyenge, mérsékelt lesz a légmozgás, 25-27 fokra van kilátás. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!